Gracias. Sí, que son. Sziasztok, ez itt újra a Hungarian Nomads csatorna. Most Bogotától egy kicsit arrébb jöttünk, méghozzá egy egész órányi repülőúttal, és meg is érkeztünk Medellínbe, ami a második legnagyobb város a Kolumbiának, úgyhogy semmiképp nem akartunk kihagyni. Illetve országon belül nyilván elég kedvezően lehet utazni, úgyhogy ez is egy pozitívum volt mellette. Cserébe annyira nem pozitív az első benyomás a városról, ugyanis nagyon-nagyon nyüzsgős, nagyon furcsa alakok vannak, tehát hogy például amit Bogotában nem tapasztaltuk meg annyira, azt most itt inkább. Viszont ettől függetlenül megpróbáljuk nektek bemutatni a várost egy ilyen fél délután formájában, úgyhogy lehet, hogy ez egy kicsit rövidebb videó lesz, de igyekszünk mindent belesűríteni, viszont nem ez lesz az egyetlen adásunk Medellínből, hiszen nem sokára megyünk majd egy kávéfarmra, egy családi kávéfarmra megnézni, hogy is zajlanak ott a folyamatok, illetve el fogunk látogatni Guatapéhoz is, ami egy nagyon különleges helyszín lesz. Mindenképp tartsatok velünk ebben a 3 részben is. Out there alone on the highway, she had a broken wing, she's trying to hide, and I was much too old to act on a feeling, but then again I ain't never had someone to hold. Amit itt mögöttem láttok, ez a Bolívar Park, ez gyakorlatilag a városközpont. Egyébként azt érdemes tudni, hogy ami ilyen látnivaló itt Medellínben, az eléggé szét van szórva így a városban, de hogyha így nagyon az ilyen központ belvárosra akarunk fókuszálni, már pedig mi most ezt tesszük, akkor ez mindenképp egy fontos pont lehet. Ahogy észrevettétek, ezt is Bolívar Parknak hívják, mint ahogy ugye a bogotai parkot is így hívták. Úgyhogy ez is mutatja, hogy mennyire egy kiemelkedő személyisége volt itt nem csak az ország, de a régió egésznek felszabadulása szempontjából is Simón Bolívar. Nagyjából 2-3 perc sétányira a Bolívar Parktól megtalálható a Botero Plaza, vagyis Botero tér. Ez a másik ilyen központi helyen lévő és központi szerepet betöltő helye Medellínnek. Nem tudom mennyire látszik, de körülöttünk mindenhol szobrokat látni, ami nagyon érdekes, hogy minden egy kicsit moletten van ábrázolva, tehát még a kutyák, lovak, macskák szobrai is egy kicsit túlsúlyosan vannak megalkotva, ami egyébként egy ilyen helyi különlegesség. Nagyon sok helyi van, ahogy látjátok, és mindenfélét lehet kapni, tehát hogy ami otthon az ecseri piac, az itt ez a rész nagyjából. Tényleg, amit itt nem találsz meg, az gyakorlatilag nem is létezik. Itt fut egyébként a tér mellett az a magas vasút, ami egyedülálló Kolumbiában, ami azért is meglepő, mert például Bogotában ugye ott volt a Transmilenio, mint közlekedési eszköz, de hogy azon kívül magánvállalatok üzemeltették a járatokat. Itt viszont van egy ilyen magas vasút, amit tudnak igénybe venni a helyiek, illetve hát természetesen mi is tömegközlekedés céljából.
belvárossal szemben, ami annyira nem volt egy jó élmény. Most átjöttünk ide a Poblado Parkhoz, ami gyakorlatilag a Zona Rosa-nak a nyitó helye, innentől kezdődik a Zona Rosa, ami azért egy nagyon fontos rész, mert hogy mondjam, az az ilyen kicsit amerikanizálódott része így Medellinnek. Ahogy átjöttünk rajta taxival, egyébként tényleg nagyon, én mondtam is Somnak, hogy olyan, mint hogy egy másik városba csöppentél volna, mert tényleg ilyen nagyon modern épületek, ilyen hippi, éttermek, kávézók, coworking space, minden, amit akarsz, megtalálható itt. Úgyhogy eddig ez egy sokkal pozitívabb élmény, és hogyha valaki errefele jár, akkor sokkal inkább ajánljuk ezt a részt, hogy mondjuk itt szálljon meg, és nagyjából itt közlekedjen, sem mint ahol például mi foglaltunk, mert az lehet, hogy nem a legjobb választásunk volt. There ain't much room for love on a mountain of lights. Arrow songs for a mockingbird. Take 'em all, leave 'em, I know that she heard. Songs for a mockingbird. Looking at me, she sang every word. Songs for a mockingbird. Oh, how could you fake it? Is that what you were? Songs for a mockingbird. Ez volt a mai részünk Medellinben, hogyha errefele jártok, akkor érdemes azért egy kis időt mégiscsak felszállni arra a történelmi belvárosra, hogy mi is tettük. Viszont, hogyha valami amerikaibbra, valami szórakozó helyekkel telibb, esetleg élettel telibb helyre vágytok, akkor mindenképp ez az El Poblado vagy Zona Rosa lesz a ti helyetek, itt érdemes foglalni és több időt tölteni. Ha valami nagyon különleges élményt szeretnétek, van egy úgynevezett Comuna 13 nevű része Medellinnek, ami évekkel ezelőttig, nagyjából 15 évvel ezelőttig ez volt a világ legrettegettebb helyeként számon tartva, ugyanis ez egy ilyen igazi favela nyomornegyed. Viszont már ezt kipucolták, átalakították, felújították, renoválták az egész, az utcákat, mindent, tehát most már lehet arra sétálgatni. Szóval sok mindent lehet itt Medellinben csinálni. Mi úgy döntöttünk, hogy most inkább az ilyen eklektikusabb, természeti utat választjuk, ahogy ugye Szilárddal is tettük pár nappal ezelőtt. A következő adásban ellátogatunk a Guatavita tóhoz, itt fogunk kirándulni egy egész napos túrára, ezt fogjuk nektek megmutatni. Mindenképpen tartsatok velünk akkor is, addig pedig kövessetek minket YouTube-on, Instagramon, esetleg Facebookon. Köszönjük, hogy velünk voltatok, sziasztok! That's what you were. Songs were